Zsolt, amit csináljál, hallod? Csinálod azt. Menjél meg. Benne lesz a másik, ami az egész. A videóklipben csak hallgatál. Éneklek vagyok. Kiderül, két napja. Nézzük vissza. Az a zöld, az ott micsoda? Hazaállító az érességet? Távol. Egy-két beosztásra, vármányos. Nem is kis beosztásra. Minimum úgy is, hogy ez végig. Az május nem március. 11. Ja, van dátum is. Minimum az eredeti. Mondom? Hát az nem tudom, Úgy is, hogy az a minimum állapot. most Tavaly végzett. Igen. Akkor az a jó dolog egyik végzettek. No, ne akasszam a haza. Fercsipanyról meg ezek Tavaly végzett a Lanekkel. tudom, mikor végzett. Mondom, hogy tavaly végzett a Lanekkel. Várjál? Ketten végeztek tavaly őt, az egyik az kapott egy szállókorászt, egy beosztás, a másik beosztás végül. Jól mondom? Igen. Mondom, hát egy irodában vannak. Az első emeleten jobbról visszafel a második iroda, amit tegnap beszélgetünk, hogy balról nem jobb. Hát ott volt. Nem férünk el, egerek mennek. Még a hajóról jártas kirágta az egyik gyereknek, vagy a harmadik napja, mert ez télen volt valamikor november és december környéken között. Erre mondják, hogy hát megértjük a problémánkat, gépbe ültek, elmentek Kecskemétre és közölték ugyanezt a kecskeméti Keszével, hogy nem tud jönni a váltás készszer, de ez irritáló dolog, látod? Ő pofászolni oda jön a gépbe, és akkor nekem hasba akar kasztani valamit, mert én a sippantó vagyok, hogy nem röpülhetek úgy. Nem akarok röpülhetni, mert hogy nem bízik meg bennem annyira, hogy esetleg ahol ő le tud szállni, hogy én is nem vette? Pedig a gyakorlat nagyon sokszor bizonyítja azt, hogy Vászka még egyszer? jönnek repülni és Készülj fel, aztán szóljál. és arra kell a maximális figyelmet, minden eljárat fordítani. Na, csináld! Merre volt a éppen eljárat? Ezt Nagyi... El kell kerülni. Most ez mintha mikor egyformán lenne. Hol az előjáró? Ott, akkor nem róla. Na most akartam mondani. Ez elő van írva. Hát ez Sravot tényleg az meg. Megmondta, vagy a saját csapatmárkát. Persze, akkor Igen, megkezdtem. 2 éve. Én megkezdtem, hogy az mióta. Már mióta. Az én asszonyok engem nem. Majd még az mi volt? Most? Veszel? Ki van rajta? Aha. Hadd nézem meg. Nem. Mit veszel? De jó kamerék. Annyira de jól csinálja. Micsoda nagy darab. Gyertek, itt vonulok én! Nem jó játék. 8-2. Most a Robi. Tök jó közelre behozta. Bazd meg, tudod, elsötétült a képernyő. Vedd fel, hogy feszegessünk. Meg Béni néha elsötétül a képernyő. Feszegessünk. Feszegessünk. Most veszel Imre? Hát most tök homályos. Te veszel? Igen. Imre feszeges te is? Figyelj, vedd fel, hogy zsákolok nagyon. Jó, mikor? Mindjárt most. Na, várj egy picit. Hol vagy? Ez most mi volt? Ó, tök
tökéletes. Most lesz. Ki van írva, hogy rá. Nem, mert tök homály vagy, az egyen közel. Ezzel tudsz közelíteni támadni. Ajaj! Várjál, most többest veszem. Da. Ne engedd meg! Tökön dobtad? Majdnem. Azok még gyere közelebb. Zsákolsz? Ez benn volt, hogy te ment. Ja, csak azt nem, hogy te. Leraktam a padra. Na, zsákolsz? Még egyszer? Most jó, nekünk nem ez. Csak nem találom meg egyből a kosarat. Ez faszom volt. Na, várj egy picit, hol vagy? Nem tudok oda menni. Mert nem ér el olyan hosszan, hogy minden. Jó. Dob. Bár ilyen jó volt. Háttal? Várj egy picit, hol vagy? Várj. Most, oké. Várj, nem jó. Elhomályosul a kép. Állj meg ide be. Állj meg. Ha kinanítom annyira, hogy belegyél, elhomályosul. Annyira távolra hozom, hogy bellegy, már elmegyek erre. De nem, már közel is van, akkor követ. Hát úgy, hogy fejed volt benne, meg a kosarás. Álljak le. Aha. Hol van ez a dolog? Most vesz. Aha, hol van az a pici? Ráközelítek, oké? Kurva életben. Jó, oké. Segged, Matyi, na! Pörgetem az ujjamon és úgy dobom. Várj egy picit. Lehet, rajta vagy. Te Akkor meg állt ide. nem, lesz folyamatosan. Csendélet. Ez pont benne volt, Lajos. Várj, bazdmeg. Most, oké. Na! Előről is. Hol vagy, Löki? Hát bazdmeg, vedd le a trikót, semmi nem látszik. Vedd már ezt a kurva trikót! Ne nyomd ezt azt.
Hát ide. Még egyszer meg. Beszélj. Hát bazd, most itt legyen szégyellő. Na, feszegessé, fölveszlek. Hallod, lófej. Hülye a tót. Nem, mert túl közel vagy túl messze, és kevés a fény, és elhomályosul. Menj egy picit, ezt nem most kell. Majd én feszegettem a hasizmaimat. Ó, van elég, a tökömet. Egy hátul csinálok, jó? Na, te is állj oda mellé, hallod? Megnyert titeket? Faszlegőtől is lepíte a hátat. Én is hagyom. Készen volt. Próbáljuk meg, gyere. Két labda. Én is hagyom. De most csak irányítás. De most lesz, csak irányítás. Vegyél fel. Hogy dolgok egy három. Nekem is. Te után. Azokat te hétfőn voltam, aztán péntek. Azért, mert kekeckedtél szerintem. Szerintem is. Na, én tök kedves volt. Teljesen. Akár most is. Milyen bungóról az Hadd megyek legfelebb ide. Szerintem bungóra kell. Hallod? Ez melyik jó volt? Hús. Én is hagyom. Majd fényképezett? Azt nem az volt. Nekünk akkor lehet, hogy azért az volt. Aha. Azt mondom, az kurva bungó volt. Az tök rendes, ez tök normális. Tavózott. Átesd hátra. Melvin Vajter. Hogy így izélni. Izeljünk már félvesztem. Robi, gyere, besítek már. Bizelgál neki. Bizelgál. Izeld a pólóknak. Vihar bizelgál. Bizelgál. Ki volt ez? Nem tudom, az ágra jön. Az anyád picsáj már. Olyan állva itt veszed. Mondod, hogy csalás. Nem kéne. Majdnem a kamera. Ő ide feszegetni. Kurva faszal ez? Hallod, Ákti? Húsom, ezt nézegetem. Így hagyjuk a maximumot. Sűrűvédelmet kilencen. Bordom, én 50 000 forintot ki volt az asztalon. Kurva volt. És azt félre. Teraktuk pénzzel. Mikor? Most itt előtte. Innen is pénzt szoktam venni. Én is. Kétmilliós. Nem megyünk. Tudod, hogy kazettát hozzá volna. Milyen kazettát? És mit tesz? Mit teszel? Cserélünk Károly, hogy te is Mit beütess. teszel? Engem? Ő megköt lesz ide. Állítsd meg, hogyan kell. Remélem anyám még ott lesz. Hallod? Lehet jönni? Lehet. Lehet? Igen, most Hol jön? lesz meccs. Lesz. Akkor felül. Milyen is ő meccs? Figyelj, volt amikor. Szia, Lev. Figyelj, mindenki itt van. Féli, gyere be! Átpít videó. Bemegyek a... Csoportosuljatok oda. Ott a Kata mellé, oda. Álljatok már fel. Gyertek ide. Jó, nem is látszol. Nem már, pici van. Indulj oda el. Jó. Robi olyan magas vagy. Rúgjátok először. Mit vagyok? Beszélj. Na. Mire van? Mi van? Elsütöttek már. Már egy órája veszek cseznek. Jó, de Most értek el oda. exponálj már. Énekeltek valami szépet gyorsan. Úgyse fog hallani. Na, magas déva. Elmondanám, amit Nem vagyok én alá. mindjárt rókázok. Ó, itt tök jó.
Ezt én sem. Énekeljtek? Nem mozgassátok már az öltözőt. Jó, nem kell. Na jó, üljetek fel most. Most inkább menjél oda, aztán meg a kezdőhangot. Na, mi csapatunk nevében. Ezzel búcsúzni tőletek, mindenki tényleg. Hát nincs valami nagy ajándékunk, de szerintem a legszélültök a legjobban. Nem is beszélek annyit. Azt mondja, adidoztóz. Nem is kell feskő. Közelítsen arra. Nem volt egy felzsünk. Ne most. Jó van, most ezt játszunk. Most mondjátok ki. Vigyázz, Féni! Ezt a Féni! Nem most. Akkor nem most, állj le egy. Ó, megbimbor! Ennek itt tökre a figurán. Az nem azt kell veled a majol, miket csináltunk mi? Igen, veszlek! Hol vagy? Vedd fel a bicájtomat. Na, feszítsd be! Na, bazzeg te pice! Várjál! Vigyázz a bal. Na! Meg össze-vissza megy! Vegyél föl, vagy vagy! Szerint kell ülni! Jó! Na, kurva jó! Tudod, jár! Vedd fel, Mátyás, nem hullámzik. Mátyás! Veszem! Azt vedd. Azt is! Menjünk kézen? Vegyél fel, hogy kézen megyek. Oké. Vigyázzatok, megyek kézen. Jó van, Matyi, aztán utána veszem. Á, Levente! Belépsz a képbe! Vigyázz onnan! Pont a szőröd látszik! Ó, ez? Az! Vetted, Matyi? Vettem! Várj, lányokat Engem is vettél, Matyi? vettelek! Azért. Játszunk, Matyi. De vigyázz, vigyázz! Ó! Vedd fel magad! Vedd fel magad, Matyi! Látod magad? Még majdnem, picit, úgy jó! Ne rángasd! Most engem vesz. Még egy kicsit fordíts, oké. Nem jó, fordíts, oké. Matyi, vedd fel, hogy kifordul a vállam, jó? Ez meg. Senkinek a vállát kellett volna. Vedd fel a vele vigyázz. Oké. Túl közel értünk.
Lófej, úgy behoztam a seggedet, bazd meg. Seggemet. Látszik, ez a kiváló. Várj egy picit, menjél messze. Látszik. Még egyszer. Hátra is úgy. Húzd fel. Na, valami üdvözlés. Mérjék kétszer 10 percet innen. Én Na, itt vele. Mi bemondod 0-5 van. Hova van még fél percetek? Mi van, már elkezdődött? Nem látszik, elsötétül ez a kosár. Csak arra tudok lenni. Na, vettem az árpit. Sportben vettem föl. Meg pedig tök lassan áll be az objektív. Oké, most!
Vettem. Tökéletes. Mit tudom én, ott az óra? Bázd meg! Hol a Veszka? Hol a labda? Na. Én fölvettem. Gyenge kísérlet Leventétől. Kicsit fölvettem a padlót is. Ennél jobban nem tudok.
Ezek Péni, nem zsákoltál. Tök jó lett, ha végigkövetlek. Nem! Meg tök nehéz visszaállni ezek közeléből. De 334. Robi, ezt pont fölvetted. Legalább a kamerára passzol.
biztos, hogy vettem. Nem biztos, hogy vettem. Az meg ezért köszönöm. Hát bazzeg tök sötét. Bazzeg, Lajos próbáld meg. Közelítsen, távolítsen, meg minden, azt ott tök magas ez a sarokon itt lesz. Lesz egy nagy semmi, azt vette az űrre, lesz egy ilyen tök megy. Próbálj majd idehozni, ugye, hogy addig látszik. A fény miatt. Ezt mondtam, ezért szarakodok a videóra. Fej, van egy rossz hírem. Fölvettem. Na még egyszer. Ja. De minek? Mutasd erre, Levente! Na sok. Ezt a lányok ugyanaz. Hölgyeim! Oda, Levente, arra fel, mert mozog a kamera. Ő is a szállító. Így adtok be. Vesz egyáltalán? Anaszti, betűrendben legalább. Ezt fogjuk felhasználni ellenetek. Hagyjanak nekünk ki. Megmondalak anyádnak. Ezt elküldjük! Ilyen sokat. Menj, aztán kicsöpi. Vigyállatok, meg kell tenni a szájon, ilyen sokat tisztelt. Menjünk lépcsőt.
Névsor szerint. De maradjon ám a végére. Farkas, akkor ők ez nem? Csodálatos munkám volt. Akkor visszafelé. Visszafelé köszönöm. Kinek kell bőcsögeni? Tót, aztán a tényleg. Nem én jövök. Úgy van masz, hogy nem tudja. Vigyázz onnan valaki, nem tudom. Ja, annyit ne is Elhívtam. Karácsony. Te jössz péntek, visszafele megyünk. De ne bújjatok el, nem látszik. Jó van, azért jól ne hagyni. És mohó. Ez kevés van. Átni meg nem viszik. Öbrös nem kell. Jó van, ők menjünk vissza. Csak élvezik. De nem muszáj rá. Most jön a kameraman. Karáltam. Na, én alig ittam. Köszönjük. Robi, maradék a Robi. Robi, feküdj, hagyjad a szakot. Én még nem is ittam. Valaki fogja meg. Majd én. Majd én. Imre. Már még úgy sem fürök. Két napot nem is vagy kosarat bád meg. Mi? Ez az. Mindegy. Imre az dolgozott. Kurva finom. Bár még nem is ittam. Mégis lápos. Ja. Tessék így állni. Így áll. Nem mosakodj, így áll. Ne röhögtessetek, már mozog a kamera. Igen, hogy legyen így. Jó, Levente. Becska keveset. Nekem az Az már kétszer jó. akkor elszáll. Várjatok még egyszer. Jó, nekünk kitanulunk is kell. Lányokat, Mati, hallod? Nem, várj, Gagyi. Isznak, ja? Mi az a Fenéki. Ne kezdted is lefezetem. Sok Fenéki. Túl kevés. Rakni nem kell azt a segíteni. Igen, üres. Nem is fogyott le. Törjük össze. Itt folyik, megveszem, üres. Várjál! Nem akartok sírni? Közel is rá is. Sírni? Üres. Nem jó, mert homályos. Holnap bejön és igaz, majd leragad én nekünk. Majd szimatol. Megáll? Aha. Nem áll meg. Sötét van. Állj egy kicsit a fény ide. Mi van, víz bevetem a desőt. Kurva jó. Egy fókuszál, tök jó. Öröd vissza. Lajos. Megint úgy járjátok, hogy tessék. Ja, megfogod a seggünket. Ahol?